itt is van velünk a következő vendégem, Hajdani Józsefné Magdi, 40 nap az életért szervezője, életvédő. Szép jó reggelt kívánok, Isten hozta. Köszöntöm én is a kedves nézőket. Hiszen jelenleg is zajlik, ugye jól mondom, a tavaszi kampány, ami hamvazó szerdától egészen, én azt mondtam, hogy húsvét vasárnapig, virágvasárnapig fog ugye tartani, április 2-ig. Ami ugye egy különleges nap, talán mondjuk is a nézőinknek, hogy külföldről látogat majd ide Robert. Igen. A nemzetközi kampányigazgató fog minket meglátogatni, mert ez az 5. kampányunk, amit én szervezek, és eddig még nem tettek itt látogatást, de szeretnénk, ha Európában egyre több város csatlakozna ehhez a kezdeményezéshez, és föl tudnánk ébreszteni az emberek szívében azt, hogy az emberi élet a fogantatástól kezdve értékes, és kik tehetnék ezt, hogyha nem a keresztények. Hát így van. És ugye ő Nagy-Britanniában, jól mondom, mert Nagy-Britanniában ő ezért a kampányért felelős. Ott milyen a helyzet? Azt tudom, hogy Írországban ugye, hát nem jó. Én amikor kim voltam éppen előtte, hozták meg az abortusz törvényt, azóta is, nem túl jó a helyzet. A napokban sokan hallhatták azt a hírt, vagy már nem is csak a napokban kezdődött ez, hogy Angliában meg van határozva, hogy az abortuszt végző intézménytől milyen távolságban vehetnek részt a résztvevők ebben a 40 nap az életért kampányban, és hát letartóztatások voltak, mert ezen a határon belül voltak imádkozni, bár talán azt is mondhatták volna, hogy ők nem imádkoznak, mert hogy nem hangos szóval imádkoztak, hanem csak magukban imádkoztak, de én azt gondolom, hogy az ő bátorságuk az kell nekünk is, hogy erőt adjon, mert ha önálluk már csak azért letartóztatásba kerülhetnek testvérek, mert magukban imádkoznak, akkor mi még ragadjuk meg a lehetőséget addig, amíg ez lehet, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy a halál szellemiségének a pusztítása sok embert kötöz meg. Megkötözi az anyát, az apát, azokat, akiknek el kell ezt végezni, a törvény adta lehetőség miatt, tehát az egészségügyi dolgozókra gondolok, és megkötözi a családtagokat is, akik szintén valamilyen mértékig részesei ennek a gyermek elpusztításának, és ezen a módon az ördög további módon avatkozhat be az ő életükben, tehát feljogosítást adnak, és ezt gondolom, hogy talán ez a legfontosabb, ami, hogy fel kellene szabadulniuk azoknak az édesanyáknak, és édesapáknak ez alól a bűnnek a terhe alól, hogy megtalálják újra azt a szabadságot, amire Krisztus kegyelme lehetőséget ad. Ugye Írországban is egyébként volt már erre precedens, hogy egy hölgyet letartóztattak, mert hogy a klinika előtt imádkozott csendben magában. Még egy felirat sem volt, semmi, még egy póló sem, ami esetleg azt mondta volna, hogy védjük a magzatokat, hanem ott állt konkrétan. Magyarországon egyébként, amikor ugye ott ugye Budapesten... Mindig elfelejtem, igen, köszönöm. Ugye ott az hogy néz ki, hogy kell elképzelni, ott milyen távolságban lehet gyülekezni? Mi nem, ugye a kórházainkban ez nincs elkülönítve a nőgyógyászati ellátásoktól, ez az abortusz beavatkozás, és ezért mi nem tudjuk, hogy a kórház területére ki milyen indokkal, milyen osztályra készül éppen, ezért én kezdettől fogva, és mivel a járvány idején kezdtük el ezt a kampányt 21-ben tavaszán, ezért mivel a parkban nem volt kötött az, hogy összetalálkozhasson egy pár ember, ezért a park területére szerveztük. És nem személyesen próbáljuk megszólítani a jelenlevőket, hanem tehát az arra járókat, hanem igéket és egyéb pozitív üzeneteket, feliratokat helyeztünk el a parkfáira, hogy ezen a módon tudjuk megérinteni azoknak a szívét, akik arra járnak. Tehát
ad abszurd, az is elképzelhető, amire nagyon, nagyon szeretnénk, hogy így legyen, hogy akik egy előjegyzés miatt mennek a kórházba, hogy azok is ezen a módon találjanak valami figyelemfelhívást arra, hogy lehet, hogy más utat is választhatnak, nem csak ez az egy kiút van. És hát ugye a honlapjukon is, de a Facebook oldalon is ugye folyamatosan közzéteszik nem csak az imádságokat, vagy hogy hanyadik napján tartunk a kampánynak, hanem jó híreket is. Azért van itt jó hír is, azt mondjuk is el talán, hogy... Igen, hát az egyik jó hír éppen így az EVTN TV-hez kötődik, mert egy nagymama, akinek magának is volt két abortusza, betelefonált ide a tévéhez, hogy itt látott egy olyan műsort, amiben segítséget nyújtanak a válsághelyzetben levő édesanyáknak, és hogy ezt a kapcsolatot keresi, mert hogy van egy ismerősük, konkrétan a lányának az albérlője, aki válsághelyzetbe került, és ezért... mivel nem emlékezett rá, hogy milyen életvédő szervezetek vannak, itt a televízióban kért segítséget, úgyhogy ezért nagyon hálás a szívem, hogy ez a televízió itt Magyarországon is, és külföldi országokban is felvállalta azt, hogy az életvédelemmel foglalkozik, mert igen, ez a legfontosabb dolog, hogyha valaki válsághelyzetbe kerül, akkor vajon tud-e kapcsolatot létesíteni olyan emberekkel, akik felvázolják neki azokat a lehetőségeket, amiket azon kívül választhat, hogy abortuszra menne, és ezek közül mégis ő fog dönteni, hogy melyik az, ami az ő számára elfogadható. És ugye ez a kampány sorozat ugye nem csak Budapesten van jelen, jól mondom, hanem vidéki városokban is. Ott milyen, hát nem, nyilván az eredményeket talán sokszor nehéz számokban mérni, de már csak az, hogy sokan csatlakoznak az egész mozgalomhoz. Mivel a helyi kampány szervezése eléggé lefoglalja az időmet, ezért nincsen pontos információm, hogy Debrecenben, akik most tavasszal indultak el így először, hogy hogyan haladnak ennek a kampánynak a lebonyolításával, de valószínű, hogy majd fogunk erről még beszélni, és akkor beszámolunk. Mindazonáltal, akik szeretnének Debrecenbe csatlakozni, azoknak mondom, hogy a Kenézi Gyula Kórháznál találják meg, a Szent II. János Pál Intézet szervezésében bonyolódik ott a kampány, úgyhogy őket keressék, hogyha esetleg részt vennének ebben. Mi pedig Budapesten a Huganai Vilma téren vagyunk megtalálhatók, naponta 7 és 19 óra között továbbra is várjuk még az imádkozókat április 2-áig. Azok, akik ott dolgoznak akár a klinikán, ő nekik van bármi beleszólása egyébként, akár abban, hogy a 40 nap az életértnek az önkéntesei ott a téren összegyűlnek, vagy leszorítják az arra járókat. Volt már ebben egyébként korábban konfliktus, probléma? Nem volt konfliktus, viszont volt, hogy valamilyen jelzést kaptunk tőlük, hogy most például ennek a kampány alatt azt, hogy sok vetélés van, és hogy ha gondoljuk, hogy imádkozni akarunk, akkor imádkozunk azért is, hogy a vetélések száma csökkenjen. És ez valóban indokolt, mert 2021-es statisztikai adatok szerint 14.600 vetélés volt. Ennek mi lehet a hátterében? 22.000 abortusz. Hát összetett lehet a háttere, mindenképpen az én gondolatom, tehát hogy nincsenek ezek így alátámasztva, de bizonyára az, hogy túl korán kezdenek a lányok fogamzásgátlót szedni, lehet, hogy olyan fiatalon, hogy még nem is állt be teljesen a hormonháztartásuk a nővérés folyamán, tehát hogy még azelőtt, mielőtt ez a hormonrendszer teljesen stabilizálódott volna, ez szerintem befolyásolhatja. Befolyásolja az is biztos, hogy a sok abortuszból lehet, hogy olyan fiatalok is voltak abortuszon, akik később szerettek volna gyereket, és ennek a szövődményi, akkor előfordulhat szövődményként is, igen.
és előfordulhat keresztényként, azt hiszem talán mondhatom, hogy előfordulhat, hogy egy generációs átok hatása ez, mert nagyon sokan a fiatalok közül arra hivatkoznak, hogy hát miért nem végezhetne elő egy abortuszt, hiszen már az anyukája is elvégezte, és hát lám, itt van, él. De az, hogy milyen módon él, hogy a lelkét ez hogy viselte meg, ez sokszor nagyon homályban merül, mert nem mernek sokan erről beszélni, és minél kevésbé beszélünk egy problémáról, egy gyászról, hiszen egy gyermekéről nem mer beszélni, annál inkább másfajta módon jelenik meg ez, másfajta akár depresszióban egy nőnél, vagy másfajta betegségekben. Ugye, ha jól emlékszem, hogy javítson ki nyugodtan, ugye szeptember győz folyamán jött be, hogy a Magyarországon vezeti be a szívhang törvényt. Na már most ezért azt gondolom, hogy nagy lehetőség azoknak az édesanyák számára, hogy meghallgatják a magzatuknak a szívhangját, és azért ez lehet, hogy pozitív irányba befolyásolja a döntésüket, úgy döntenek, hogy hát akkor mégsem teszik magukat egy ilyen műtétnek. Viszont ugyanakkor, mint említette is Magda, ugye 22 000, idén is 22 000 abortuszt végeztek el Magyarországon. Hát 2021-es adat van még csak meg. Még a 2022-ben. Akkor ez lehet, hogy azóta javult valamivel? Minden évben javul, tényleg a mostani kormányzásnak és a családpolitikai intézkedéseiknek köszönhetően évről évre kevesebb abortusz van, de sem lehet egyértelműen csak erre visszavezetni, mert közben csökken a szüléskorú nők száma is. Tehát ezek az adatok, ezek mindig összetettek, hogy minek következtében van a csökkenés, de azt gondolom, hogy keresztényként mindenképpen képviselnünk kell azt, hogy az Úr ajándéka a gyermek és az anya méh gyümölcse jutalom, és hogy azok, akik válsághelyzetbe kerülnek, választhatják a jogszabály miatt az abortusz, de sokkal jobban szeretnénk, hogyha az ige tanácsot fogadnák el, hogy válasszák az életet, hogy élhessenek ők és mind a magzatjaik és az utódaik. Ez nem egy politikai műsor, és nem is szeretném ebbe az irányba terelni, viszont azért gyakran jön az a kritika a kormány irányába, hogy hát, hogyha itt egy családpolitika, akkor egy keresztény családpolitika, akkor miért nem fér bele az, hogy akkor itt is zéró tolerancia, mint akár Lengyelországban. Ugye kifejezetten nyilván nagy port kavart, és nehezen is fogadták be akkor ezt a hírt, viszont úgy tűnik, hogy ez a mai napig érvényben van. Azt látom, hogy az a legnagyobb probléma, hogy a társadalmi elfogadottság az nincs még ehhez kialakítva. De Lengyelországban egyébként vajon ki volt? Hát Krakkóban volt egy megbeszélése a 40 napos szervezőknek, és pont arról beszéltek Krakkóban, hogy náluk is hosszú időbe telt, tehát konkrétan 20 évbe telt, amíg a társadalom gondolkodását át tudták formálni, hogy elfogadóvá váljon a társadalom, és át tudjon menni ez a törvényjavaslat. Tehát nekünk is ez a 40 napos kilépés, az én indítatásom ez, hogy valahogy ezt el kell kezdeni, hogy a társadalom gondolkodását megváltoztassuk, és hát ismételni tudom magamat, hogy ebben keresztényként nekünk van a legnagyobb szerepünk, ezt az elhívást kaptuk Istentől, hogy só és világosság legyünk itt a Földön, és ezért várom azoknak a jelentkezését ebbe az ima szolgálatba továbbra is, akik úgy érzik, hogy Isten oldalán képesek leszünk ezen változtatni. Tehát a kormány akkor tud törvényjavaslatot beterjeszteni, és ezt elfogadtatni, hogyha a társadalom már képes arra, hogy ezt elfogadja. Az én érzésem szerint, ami következő lépés lehet, ami még nem érinti azt, hogy az abortuszra legyen joguk azoknak, akik ezt akarják választani, az lenne, hogyha kivezetnék a magyar egészségügyi szolgáltatásból az abortusz elvégzését. Erre van egyébként bármi ilyen, hogy ez megtörténne? Hát én nem, történni? De most azért kezdtem el mondani, hogy nekem ez a látásom, hogy mentesíteni kellene
a szülész nőgyógyász orvosokat az abortusz végzésétől. Erre volt egyfajta kezdeményezés, még azt hiszem nem valósult meg, hogy van egy-két olyan kórház, akik szeretnék azt, hogy náluk ne legyen abortusz. Hogy azok az orvosok, akik a szülész szakmát választották, csak a szülésre tudjanak koncentrálni, és tiszta kezekkel tudjanak szülést levezetni. Mennyire döntheti el egyébként Magyarországon egy orvos azt, hogy hát nyilván a szülésznek jelentkezett, ez a titulusa is, hogy ő szülész, hogy ő nem szeretne részt venni egy ilyen művi abortuszban? Van nekik szabadságjoguk rá, hogy lelkiismereti okokra hivatkozva ne végezzenek ilyet, de valljuk be őszintén, hogy ez nagyon nehezen kivitelezhető. Tehát, hogyha most megpróbálunk belehelyezkedni egy kórházi, nem tudom milyen titulusú személynek a helyzetébe, aki felelős azért, hogy az ő kórházukban is elérhető legyen ez a szolgáltatás, és akkor ha az összes nőgyógyász, aki ebben a kórházban dolgozik, azt mondaná, hogy ő ezt nem végzi el, akkor a vezető bajba kerülne, és akkor, mert hogy nem látja el ezt a szolgálatot. Tehát azért mondom, hogy szerintem kellene, hogy legyen ez egy következő lépés, hogy csökkenteni lehessen azoknak az orvosoknak a számát, akiknek el kell végezni ilyen beavatkozást. Nem hiszem, hogy bármelyikük szívesen végzi. Nyilván, hogy vannak esetek, amikor muszáj egy kitisztítani egy méhet bármilyen oknál fogva, de az egészen más dolog, hogyha tényleg az anya életét mentjük, vagy ugyanaz anya élete nem fog változni abban a szempontból, hogy nem lesz állapotos, de a gyereknek viszont az életébe került. Tehát egy szülésznőgyógyász két pacienst kell, hogy ilyenkor nézzen, amikor egy anyuka állapotos, van az anyuka, és van a magzat, a baba, aki fejlődik benne. És ha az egyiknek az életével jár az a beavatkozás, akkor az lelkileg őt is megterheli. Abszolút. És hát azt gondolom, hogy ez valóban egy óriási lépés lenne, hiszen itt még akkor nem a zero toleranciáról beszélünk, viszont mégis arról beszélünk, hogy csökkentjük ennek az egésznek a lehetőségét itt, legalábbis Magyarországon. Igen. Tehát visszatérve a szívhangtörvényre, az lehetőséget adott, vagy nem is törvény volt ez, hanem csak egy rendelet. Igen. Annak érdekében, hogy az orvos az mutassa meg a kismamának azt, hogy ez egy élő gyermek, hogy ezzel legalább ez a kétség ki van zárva, hogy a magzat él, vagy nem él. Tehát, hogy ha nem élne a magzat, akkor később nem lenne belőle gyermek. Tehát ez erre ad lehetőséget, hogy ezt így most szembesítse az anyát, hogy ennek a tudatában tudjon döntést hozni. És még mindig lehetősége van sajnos nemet mondani. De az, hogy... Elfelejtettem, mit akartam. Mindenesetre megemlítettem itt az elején, semmi probléma, ilyen számtalanszor velem is megtörténik adás közben. Megemlítettük az elején, hogy Robert C. Colham érkezik ugye Angliából. Itt lesz egy teljes napig Magyarországon, vagy két napig? Egy teljes napig ugye itt lesz Magyarországon. Hát bízunk benne, hogy itt a stúdiumban is majd lesz lehetőségünk vele beszélgetni. Viszont ugye ez egy nagy kampány, egy nemzetközi kampányigazgatóról beszélünk, aki hát ugye a világ, ha jól tudom, 604 városában aktívan van jelen a 40 nap az életért. Ő miért jön éppen ide Magyarországra? Miről szeretne beszélni a 40 nap az életértnek a szervezőivel? És hogy mi az, amit akár megoldásnak lát az abortusz megállításában? Nem csak Magyarországra jön látogatni, hanem hozzánk Szerbiából fog érkezni, tehát őket látogatja meg előbb, és utána minket, de ez jellemző ez a látogatás az egész kampány alatt, tehát hogy Bécsbe például
Németországból fognak érkezni vendégek. Igazából azt a célt szolgálja, hogy összekapcsolja ezeket a közösségeket, megismerjék egymást a vezetők, bátorítsuk egymást, mert Krakóban is erről számoltak be, hogy van, ahol már a 20. kampányt szervezi valaki, de hogy ugyanolyan nehéz minden évben megszervezni, és ezt én is alátámasztom, hogy egyik évben sem könnyebb. Annyi a változás, hogy az én hitem az növekszik minden évben arra, hogy már nem nyugtalankodom olyan mértékben arról, hogy lesz-e minden órában ott szolgálattevő, hanem jobban tudok már bízni Istenben, mert évről évre mindig átérzem azt, hogy az ő segítségével valósul meg minden évben. Igen. Hát akkor ezért imádkozunk mi is itt a tévén belül is, a nézőink is, mindannyian, hogy tényleg valósuljon meg, és azt gondolom, valóban a szívhang törvény egy nagy lépés volt itt a magyar emberek számára, de valóban ennél egy sokkal nagyobb lépés az, ami miért mi mindannyian imádkozunk. Igen, és követni szeretnénk a lengyel példát, legalábbis akik már részt veszünk ebben, hogy ha beletesszük az energiáinkat, akkor előbb-utóbb a társadalom szemlélet változása meg tud történni. És mielőtt elengedem Magdit, néhány szót említsünk. Tudom, hogy most még zajlik a tavaszi kampány, de a következő kampány ugye az őszi kampány lesz. Már lehet tudni egyébként arra is, akár az időpontokat, vagy akár a téma, motto, mi lesz az őszi kampánynak? Igen, tavaszi és őszi kampány van, a tavaszi a nagybőjt idején van, az őszi pedig mindig szeptember 3. szerdáján kezdődik, ez most szeptember 20-a lesz, és október 29-ig tart. Azért is örülök, hogy ezt most elmondhatom, hogy bárki, aki felbátorodna azon bármelyik városban, hogy hasonlót szervezne, nyugodtan keressen meg az e-mail címemen utodainkért@gmail.com, és szívesen segítek neki abban, hogy hogyan készüljön fel egy ilyen kampányra, hogyan készülődjön erre. Ilyen készülődés most elkezdődött a Váci Egyházmegyébe, ahhoz is lehet csatlakozni. Havonta tartanak egy-egy felkészítő összejövetelt, a legközelebbi az 30-án lesz, azt hiszem ez talán egy csütörtöki nap, és várják azokat, akik csatlakozni szeretnének ehhez, és szívesen átadom ehhez is a kapcsolatot. Hát nagyon szépen köszönjük Hajdani Józsefné Magdinak, hogy itt volt velünk. Bízunk benne, hogy akkor a 40 nap az életért nem csak Budapesten, nem csak Debrecenben, hanem tényleg minél több magyar városban is majd akkor megjelenik a jövő ősztől, vagy akár most tavasztól is. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt velünk. Köszönöm, hogy meghallgattak.